Szevasztok, szevasztok. Na, nézzük csak. Először is gyorsan megmutatok valamit. Amit akartam már korábban. Az egyik mérnöknél kell mindenféle dolgot összegyűjtenem. És az egyik... Mutatom is, hogy az mi lenne. Itt is van. Ez az Atypical Disrupted Vague Echoes. Ilyenből kellett egy, de már van több. És meg tudom gyorsan, ezt hogy lehet összedni. El kell raknom egy olyan eszközt a gépmadárra. Hol is vagy. Lehet, hogy itt meg tudunk tenni hamarabb. Frame Shift Wake Scanner. Egyet fel kell raknom. És elég egyszerű innentől fogva találni ezeket a bizonyos jeleket. Tudom, és mindjárt, hogy kell. Jó. Szóval, most itt vagyok az állomás körül. Elég közel hozzá. És ez a végszkenner van most ugye beállítva nekem. És itt elmedig lesz ilyen hajómozgás. Csak ott egy kicsit várni kell. Egy hajó. És amikor ezek a hajók elugranak valahová, akkor hagyják meg után ezt a jelet. De egyébként úgy is meg lehet csinálni ezt, hogy nem is kell Super Cruise módon menni. Nem egyszerűen csak odamegy az ember az állomáshoz. És hát vár, hogy mikor ugrik oda valaki. Érdemes egy olyan helyet keresni, ahol azért úgy vannak is. Tehát nem egy ilyen elhagyott valami helyre. Mondjuk ez a terminál, ez nem tudom, hogy mennyire lesz. Jó, de... Egy próbát megér. Szépen megülök és várok, akkor elmetreg, hogy jönnek, mennek hajók, azokat így tudom szkenelgetni. Meg a ugrásoknak a helyet fogja megmutatni. Na, ott van is egy pár hajó. Ott
is van. Mögötte is van. Na, mindjárt ugrik, nem ugrik. Megjött révét nem is tudom beszélhozni. És ott is van. Háj, vég. Szépen közel megyek. És már szkenelem is. Hát most ebben megtudtam, hogy hová ment. Nem ezt szerettem volna igazából. Mindjárt megnézem, hogy hány darab ilyen valami van már, és akkor meg lehet, hogy ott elődnem. 9 darab van. És egy folyó most már látni, hogy had. És tényleg csak ennyi, hogy várni kell. Esetleg nem állt becélozni egy-két hajót, mondjuk. Gyere, itt ráfordulok egyre. De ez valahol az állomás mögött van. Nézzük ezt. Ja, igen, ez volt előbb. Ezt már beszkeneltem egyszer. Ennyire igazából, hogy tényleg ilyen gyereket hagynak maguk utána, hogy elugranak, és azt kell beszkenelni. De most pont jön egy másik hajó, úgy látom. Ennyire rá is fordulok. Ahogy nem is tudom becélozni, milyen hajó lehet. Egy másik terminálba egyébként ebben a rendszerbe, és másik ilyen állomás, ahol azért sokkal-sokkal nagyobb a forgalom. A tényleg pillanatok alatt össze lehet ezt szedni. Főleg, hogy igazából nem is sok kell belőle. Na, megnézem azt a másik állomást is. Nem ez. Nem tudja fele.
pedig azért van forgalom ide. De lehet, hogy ez desziált volt egyébként. Hát is kanyarodok inkább oda. Hát egyszerűbb lesz megmutatni. Vissza kell húzni a hardpontokat. És azt hiszem ez az a dolog, ahol nagyon nagy forgalom volt, és így nagyon könnyű volt megcsinálni. És nem fog tudni lelassulni addig. Igen. És megcsinálta. Ez szép. Hát azt nem gondoltam, hogy itt még ki tud így rendesen szedni. Hogy itt biztos, hogy lesz elég forgalom. Ott is van egy gépecske. Egyébként már így a sima szkenelgetésre is nagyon sok dolgot össze lehet gyűjteni. Szerintem ott most van is bent egy pár hajó. Úgyhogy szépen megcsücsülök. És megvárom, hogy mikor jön ki valaki és ugrik.
valami vállalkozó szellemű nem akar ugrani? Ott egy hajó. Érdekre némelyek a jobbest tudom célozni. Ott ugrott, és... Még beszkenerem. És hát elmetek így lehet begyűjteni ezeket a jeleket. Azért nem azt kaptam, amit szerettem volna, de ebből például lett ez a valami dekóla, de akármicsoda. Ezekre is majd szükség lesz. Megvárok még egy ilyen ugrást, hát ha pont egy olyat adna, ami kell. Vagyis már nem kell, meg van belőle sok, de jó, hogy meg tudnám mutatni, hogy ez tényleg működik így. Na, most jött be valaki a rendszerbe. Nézzük, csak ott van. Egy Adder típusú hajó. Tudja, automata leszállás volt. Még egy valaki. Egy transporter, és ez mindjárt ugrani is fog, ha minden igaz. Van. Ott is van. Megnézzük ezt is, hát ha... Ez szkenelni nekem, mert ez nagyjából olyan 2 kilométerről már tud szkenelni.
Mármint, hogy ezeket a jeleket is. És ott is van. Atypical Destructed Wake Echoes. Így ilyet szedtem össze. Ott is van, hogy... Ó, most már 12 van belőle. Na jó, szóval így lehet össze gyűjteni. És most vissza kéne mennem. Hova is? Ja, hát igen, amikor véletlenül az ember megnyomja a boostot. Ez ilyen. Úgy olvastam, hogy van ez a... Ó, mi is a neve? Ugye megkeresem. Szóval ilyen service missionben kell összednem valamit. Ami szintén kell majd a mérnöknek. Tudja fejleszteni a hajómat. Méghozzá ilyen black box salvage-et is lehet akár ezt kivitelezni. De ahhoz felvezik egy olyan küldet először. Én is felszereltem egy ilyen Colletto limpet és egyébként a gépmadárra. Valahova. Colletto limpet controller ott is van. És... Ezzel elméletileg össze tudom szedni a black boxot. Ami azért jó, mert mondjuk... Próbáltam a nélkül, és olyan szépen neki mentem, és megsemmisült, hogy mindenkinek kötelező lenne. De majd hát, ha most így. Na nézzük. Itt kéne egy olyannak lenni, hogy küldetések. Nézzük csak. Black Box Salvage Operation. Na, valami ilyesmi. Meg kell találnom egy elveszett blackboxot. És ebbe a rendszerbe kell átmennem, ez a... Nem tudom, milyen kimondatlan nevű. És annyi dolgom elment rá, hogy ezt a blackboxot összedem és szépen visszaadom ide. Majd meglátjuk, hogy mi lesz abból. Úgy látom, sok ilyen van. Na jó, ez gyorsan meg is próbálom. Ez
Szóval irány egy kimondottan nevű rendszer. És egyébként amit előbb szkeneltem a buli, az is kiderül, hogy hová ugrik az illető. Akkor elméletileg tudnám követni is. Valamikor jelenleg nem sok értem lenne. De szerintem, hogyha valaki úgy inkább a PvP irányba mozog, akkor biztos, hogy hasznos az, hogy hová ugrik a másik. Szóval ebben rendszerben kell megtalálnom ezt a valamit. Kenelek egyet biztos, ami biztos. És általában kékkel jelöli azt, ami nekem kell, de most persze, hogy nem. Így fölém melyik jelentően attól, hogy mindenki ideugrik. Arra szól, hogy külügyi ideje kellett jönnöm. És van. Ó, ugye felvettem. Nem vettem fel. Ó, fuck. Szóval rettem, de sok külügyi oldott, és nem vettem fel egyiket se. Ez szép volt. Meg kell hagyni. Most épp is vehetnék fel újra, de most kicsit büntetem magam ezzel, hogy visszamegyek oda. Hát a legközelebb jobban odafigyelek. Mérnököt az egyébként ahhoz kell, hogy tudjam majd fejleszteni a hajónak az egyik részét a úgymond a gyárító jobbra. Úgymond lehet kicsit tuningolni rajta. És van. Thank you.
Hova vissza a dolgba? És az első szintű ilyen fejlesztéshez kell csak ez a valami, amit előbb ugye szkenelgettem. A másodikhoz kell egy ugyanolyan, meg még egy ilyen valami, amit a service missionökből lehet akár összedni. De mivel még egyszer sem csináltam ilyen service-et, azért ki akarom próbálni ezt is. Jó, ez közel volt, akármi a hajó is volt. Szóval fel kell venni itt egy küldit. Több mint valószínű, az már nincs még, ami rövid volt. Na de megvan. Szóval jövöm. Ez, hogy most nem tudom, valamiért nem is érdekel. Elfoglak. Szóval oda megyünk megint. És ugye elmentek, amint megérek, vagy beérek abba a rendszerbe, akkor írja is, hogy megérkeztem a küldetésnek a helyszínére. Egyszer ugye felvettem egy gyertet, hogy összetölt a Black Box, úgyhogy én követésben sem tudtam úgymond befejezni. Aztán idő meg csak most van egy kicsi. Szóval megérkeztünk, nézzük, jelöli a kéken, hogy hová kell menni. Ott is van. Hát az oké, okay, hogy jól kell visszamenni, de hát... Éppen a cél itt. Tovirkánk elméletileg keresgélni. Rengeteg felfedetlen dolog van. Hát ki tudja hol van, ami pont kell nekünk. Hogy nézzük csak, mit vannak itt.
Hát ez bolygó lesz. Aztán persze oda lehet menni még közelebbre a bolygókhoz és úgy szkennelgetni. Szép nagy rendszer. Mennyi el. Ez bolygó. A hangja alapja lehet tudni. Érdekes, hogy tényleg így hanggal is megcsinálták, hogy nagyjából milyen lehet annak a bolygónak a hangja. Sziklás, ilyen ropogós. Úgyhogy, hogyha valami jeges, akkor tényleg ilyen. De fújni jeges szél, hogy a hangja van. Úgyhogy már csak meg kell találni a szélet, ami nekem kell. Ez olyan bolygó lesz, szerintem. Tök érdekes, hogy tényleg ennyire messzül, vagy messzül lehet iszkennegetni benne. Rengeteg segélykérőjel. Mindjárt egész rendszer lesz kamera. Mindig van valami kihagytam. Mi lenne? Itt lesz még valami. Hát már csak ilyen egyéb gyerek vannak igazából. És lehet, hogy pont arra lesz szükség, de hát... kiderül. Hát a nap másik oldalán van valami.
Negyelőre megnézem, hogy ezek között szerepele az, ami nekem kellett. Ott van. Rokkolom. Kapcsolj egy asszisztot. És úgy. És tankolás sose állt. És jó, mert közben a rendszer is végre lett úgymond szkennelve. Na szóval ilyen dolgot sikerült beszkennelni, gondolom. Fagyos, sziklás. Meggyel az óriások. És ha minden igaz, akkor most össze fogom tudni szedni ezt a black boxot. És vissza is tudom vinni, ha minden igaz. Mi majd kiderül. Egyébként ha csak ezeket a jeleket akartam volna megtalálni, akkor van ez a milyen scan? FSS szkennerő módban, akkor ezért volna van az a csúszkannak a bal oldalán lévő jeleket vészkenelni, mert azok általában az ilyen kommunikációval kapcsolatosak. Ami attól följebben az általában itt valami bolygó például. Mondanám úgyis, minél jobban a jobb oldalán van a csúszkának, annál jobb. És ha megérkezik, akkor elmentek csak ott egy kicsit repkedek erre arra. Megtalálom a backboxot. Alapba hozzá egy kicsit előnek, remélem. És... hát csak fel kell venni Brockne kargóba. És az egyik módja, hogy ez a kargó szkúpos akármicsoda lenne, ami azt jelenti, hogy szépen beszél azon, és akkor úgy repülsz neki, hogy pont bemenjen a kargódba, ami nem annyira egyszerű szerintem. Az egyszerű módja pedig ez a Collector Limpets, hogy küldesz ki egy kis drónt, illetve hogy gyóhoz már, kösz. Szóval itt mindenféle kis dragok rekkednek. Mit kéne megtalálni? Hát egy jelátot bekapcsolok hozzá. Ha megtalálom, hogy hol kell. Na itt lesz az valahol. Night vision.
Így. Nem akarok semmire neki menni, hogy nem muszáj. Mindenféle hulladékok. Ez olyan hajó volt valamikor. Ott is van black box. Na, ez kell nekem. Jó, de most nem is megy ez közelebb. Nem megpróbálni, hogy kell használni ezt a collector limpet dolgot. Nem így. Most kéne vagy előcsolgatni ezt a Collector Limpet dolgot. Addig a kettes raktam be. Közel kéne mennem hozzá. Egyébként most látom, hogy a Collector azt írja, hogy out of ammo. Szóval valószínűleg lehet, hogy nincs meg az a kis drónom, ami kellene hozzá. Na nézzük csak. Valahogy egyébként lehet ilyeneket gyártani is. Impetsz. Jó, hát igen, kéne hozzá minden is. Akkor viszont a cargo scoop-pal kell összednem, ami eddig nem sikerült. Controls. Jó, van egy keresőbe egyébként. Na, de mindjárt rákeresek. Meg lehet a cargo scoop-nak a gombja egyáltalán. Default is home, azt írják.
Jó, hát akkor menjünk még a home gombot. Ah, ott van. Szóval... Van nekem az a kis célkeresztem ott. Csak én nem ezt akarom beszélni. Ezt. Ide kell repülnöm hozzá így. Nem hiszem el. Ez tudja nem az. Nem szerintem ez ami nekem kell, nem az a másik valami. Mégse. Na mindegy, betöltöm ezt. Hova? És elmegyek csak szépen lassan neki repülök így, hogy ott a kis kék valaminek a közepén tartom. Ha elvétem, akkor lepattam. Ha túl gyorsan megyek neki, akkor megsemmisül. De most elmegyek pont szépen középre tartom, úgyhogy... nem lesz baj. Hát közelben van, úgyhogy el kell, hogy kapjam. Egy méterre van, kicsit korrigálok. Meg is van. Cargo school bezárom. Na jó, hát ez megvan, úgyhogy csak vissza kell mennem a Matauchi dolgba. Jaj, mit tudom, mit akartam itt kicsit szkenelgetni. Hát talál ki valami érdekességet még. Kis hajó lehet. Ilyen darabkái vannak. Az másik valami kéne nekem az, az elmetreg itt található, az ilyen szelbgyes helyeken.
Tudtam, hogy valaki megpróbál meg elkapni. És meg is támadtuk. Szuper. Na szíves. Fogok mindenféle kitérőn manőveket tenni, és ha szerencsém van, akkor most lehet ugrani. Hát elég durva. 43%-ig lekapták a hajót. De az... nem játék. Szegény kis dolfin. Nem erre van tervezve. És megy itt. Na, most megpróbálok kikerülni ezt. Hát ezt elkerültem. Mákon volt. Valaki nagyon-nagyon le akar szedni. Szegény kis hajót majdnem kiszedték. Valé, most nem építek semmit. Most csak annyit csinálok, hogy leszállítok egy dolgot egyik helyre a másikra, csak most majdnem szétlőtték a hajót. Kiszedtek egyszer ebből a Super Cruise módból. Meg másodjára is. Majdnem. Úgyhogy most én 43%-on ketyeg a kis hajó. Kíváncsi, hogy milyen hajó volt, aki megtalált ilyennyire. Vagyunk, kilőtték a dokkoló akármi csodámat. Ja, kilőtték a dokkoló számítógépet is. Super, szóval kettes helyre kell leszállnom. Tudom, ez hol van. Ah, ott a kettes lesz a ruhály. Jó. És mindig úgy kell leszállni, hogy a számozás felé kell, hogy leszállja. Az órának úgy kell lennie, hogy a számozás felé néz.
ott egy másik dolfin éppen mosszál fel vele. Még mosszál fel. Jó, talpakat kiengedtem. És az lesz még szép ebbe a leszállásba, most eszembe, hogy... hogy szerintem... nem nézem most, hogy néz ki kívülről, ha jó. Hogy egyáltalán nem mutatja még azt se, hogy jó magasságon vagyok-e. Vagy hogy jó pozíció vagyok-e. Hát... tudja a fene. Aha, kis orrébb kell mennem. Kb. Így. Hát talán... talán jó. Jó, az árnyékat látom. Hát szerintem így nagyjából jó. Kicsit órát meg kell emelni. Aztán szerintem ennyi. Jó idő van erre is adva, hogy mennyi időt kell leszállni. Á, bekapcsolta? Leszálló számítógép? Á, hála jó, hogy legalább ennyi része működik. Na, meg is van. Nem is drága javítás. Azért megnézem azokat a modulokat. Ohá, én vissza is kapcsoltak minden. Na jó, hát meghoztam a küldetés tárgyát. Szóval nem is olyan veszélytelenek ezek a kis küldetések. Most majd oda lett a hajó tényleg. Viszont most vissza is megyek, kicsit fejlesztek azon a hajtóművön. Hol is van? Azt hiszem, hogy a Galaxy Map, és akkor itt vannak ezek a környezők. És Felicity Fraserhez kéne mennem.
Beszélt, 6 ára kell mennem még hozzá. Azért tök izgalmas leszállni ilyen dokkoló számítógép nélkül. Főleg egy ilyen állomások. Nem láttál leszállás, vagy miről maradtál le? Egyébként ettől már csak akkor izgalmasabb a leszállás, hogyha be van közben szakadva a, itt elő ez a üveg. Mert hogy akkor ugye semmit nem játszol úgymond a kijelzőn, ami maga tényleg ez a mondhatni szélvédő. Kapcsolva assist. Mi nem volt, hogy már most tudom.
És úgy emlékszem, hogy bolygóra kell leszállni. Ami hát nem tudom, nekem még mindig nem olyan gyakorló szinten megy. Az azt hisz most annyit segít, hogy bevisz egy ilyen bolyó körüli pályára. De aztán már onnan nekem kell levinni. És itt szerintem megint bekapcsolom az éjjellátót, mert múltkor is majdnem elcsaptam ezt a bolygót. Bolygó körüli pályán vagyunk, szuper. Ilyen látom, bekapcsolva, hát én bekapcsolom a fényeket és a külső fényeket. És valahova a bolygó másik oldalra kéne eljutni. Na jó, innen már talán megfelelő lesz a szög. Most megpróbálom nem odavágni. Hogyha elérjem azt a DRP feliratot a magassággal, akkor azt jelenti, hogy ki fog dobni ebből a Super Cruise módból, és akkor rohadt lassan fogok odaérni. Szóval igyekszek azért abból nem kiesni túl hamar. Szóval megyünk. Most vagy 140 km-re ott írja a bal sarokba. És amikor elkezd már nagyon lassan csökkenni a távolság, akkor fogok majd közelíteni. 110, 111. Na jó, most nőtt a távolság egyet, úgyhogy most bezuhanok ide. Ezt a piros távot azt igyekszek azért elkerülni. Úgy veszítsem a magasságot, hogy azt ne lépjön túl azt a piros, mert akkor egyből kidob szerintem. Na most vagyok kidobva, az jó. Sérülés nélkül. Most csak valaminek is hívják ezt a glide. És egyszerűen csak le kell ereszkednem. Odáig. Ugyanezen reagál.
most már. Normál hajtóművel üzemünk innentől. És majd 7,5 km-en belül tudok engedélyt is kérni leszállásra. Azért ilyen furás, ilyen zöld, nem is tudom milyen színű minden. Ebben van kapcsolat éjjellátom, most valószínűleg a napnak a... Hát, és hát a bolygó most ugyan fordul, hogy a nap a másik oldalra esik. Úgyhogy nem sok mindent lehet látni. Jó. Most kérem az engedélyt. Access granted. Proceed to landing pad 06. Jó, és hagyom is, hogy leszálljon, ha már működik a... az automata. Nem tudom, külső mérdő az hogy néz ki. Oda fog valahol letenni a világ végére egyébként. Jó, emlékszem. Itt van az Engineering Workshop. Jól még szembe kell. És itt a módosítani a modulumot. Mindenféleket lehet. Nézzük meg ezt a... Hát nem is az Engine, inkább az FSD-t. És akkor itt lehetne valahol kiválasztani azt, hogy mit akarok vele csinálni. És nekem ezt kell increase FSD range, tehát hogy nagyobbat tudjuk ugrani. És ott is van az ára, hogy kell belőle ez a typical disrupted wake, amit ugye sikerült összedni. Hát, én is tudtam, hogy van külső négyed, de már sikerült megtalálni. Szóval ez kell nekem. Azt mondom, hogy csinálj meg ezt a módosítást. Na, kicsit már lehet is tuningolva. És azt írja, hogy ahhoz, hogy a következő ilyen ugrás is meg tudjam csinálni, ahhoz kell megfelelő reputáció ennél a mérnöknél. Plusz ugye meg kell lenni annak a... Most itt egy chemical processor ír, abból kell még egy 20-ba. Lehet még tuningolni? Mit lehet még tuningolni? Nézzük meg ezt, ehhez mi kell? Van shield emitter, ez fogalm sincs, hogy mi az. De már szerintem ezzel is
Előtt a hajó. Igen, meg is nézem ebben a fitting módban, outfitting. Mennyi dobott rajta. Igen, be van kapcsolva még a lámpa. Még jobb csalom. Na, ki se kapcsolja azt így. Ez már mód is van, és 27,87, szerintem egy 2-3-at dobott rajta. Annyi van a jobbat tudok ugrani. És ez tök jó. Hát itt már pont nem tudok most látni semmit. És megjavítom. Hát, minden megvan elmetőleg. Mi kell nekem, meg is nézem még egyszer. Chemical protest source. Na, hogy honnan fogok tudni szerezni azt, hogy fogalmam nincs. Nézzük csak, mit írnak. Hát itt azért, hogy kilőtt ilyen lájtóhajóból lehet akár ilyet szerezni. Azt írja, hogy ilyen High Security rendszerekben, hogyha megyek is szervizselni, akkor ott kéne, hogy ilyet találjak. Hát az milyen rendszer, azt még meg nem mondom, hogy most éppen vagyok. Security Height, itt elméletileg én, ahogy találjak ilyet. Ki is megyek szkennelni. Frameshift drive charging.
másik felhagyna a bolygón felszínt, akkor elkezdesz szkennelgetni itt hát tényleg. Fogok valamit, remélem engem fognak. Na, szuper, elhagytam a bolygót. Nézzük, mik vannak itt. Nem van egy pár dolog, még nem találtam meg, úgy látom. Az szép nagy hajó lehet, mondjuk. Az egy komplet áll a másik szarba. Jó van a rendszerbe. Ez egy. Most tudom, milyen jel volt. Ott lőnek. Hát ahol lőnek, ott roncsok is vannak. Csak nem tudom. Tényleg ezzel kis hajóra merre kell menni, mert... Igen, hamar szét tudja szedni. Ez most hova lett? Ő még meg volt. Vannak a jelek is, amik csak bizonyos ideig maradnak meg. Ez egy hiányzó jel, nem találom. Most látom. Na, nincs is, eltűnt már. Na jó, nézzünk egy jelet, ami... rossz irányta. Az de komoly, az egyik sorodba. Ez a hajó. Szerintem... Igen, mondjuk ez. Aztán meglátjuk. Be is céloztuk szélet. Úgy látom, 7 percen belül is fog tűnni. Szuper.
nem is tudom, hogy ezt tudok egyáltalán kérni. Assistot. Úgy vetérozni, hogy meg bekapcsolod az asszisztus hozzá. Mennyire van ez most 2400-ban, mennyire? Nézzen, hát itt van a listában. Ott is van. Asszisztal nem fog mellé menni. És itt rágyorsítok. Hatalmas, hosszú, felfedező útra valamikor, de az először az ilyen közelebbi dolgot kéne kitapasztalni, hogy hogy lehet túlélni néha. Na jó, most már engem az asszisztot működni, majd túlülje szerint. Kíváncsi, hogy milyen jelet várok egyáltalán. Kilőnek-e vagy nem? Előbb ez elég szoros volt. Na hát én nem tudom, mert előbb is pillanatok alatt már ott volt, hogy a 43%-ig lekapták a hajónak a testét gyakorlatilag. Hát biztos ott tekerni egyébként, de majd megnézed, hogy hát tényleg ennyi volt, hogy berepültem, felvettem egy blackboxot, meg ezen. Aztán elindultam vissza ebben a super cruise módba. Minden fény bekapcsolva, hát ez jó szélszorult. Megpróbálom össze cargo scoop-olni ezt is. Cargo scoop deployed. Na nézzük. A csipok, hogy túl gyorsan megyek. Ha nem telmar, akkor összetörik minden. És hát elméletileg ennyi, hogy középen tartom, és akkor szépen be fogja venni, minden igaz. Ó, igen, már neki is mentem. Annyira néztem ezt a kis cargo scoop helpert itt. Na jó, most ugyanez megfelelőbb lassabb.
Nem. Találtam valamit, oké. Nézőkövek között még egy dolgot tudok szerintem felvenni. És tudom, mit lenne az. Ó, ott van, chemical protestor. De jó, végre ezzel jöttem. Ide vele, akárhol is van. Tudom, hogy hol van. Ott is van. Na, ezt felveszem. És akkor tudok fejleszti még egy dolgot a hajón. Mármint ezt a FSD-t még egy szinten följebb. Ó, itt lehet begyűjteni. Ilyen jelekből a... És ilyen... Elvis dolgokból ezt a... Chemical processzort, ami kell. Valakit esetleg. Érdekel a téma. Na jó, most nem kéne neki menni. Pont megtaláltam, mi kell. Elvetek pont középen tartom. Jöjjött. Majd pont az alján lévő kis résbe kell belemenni egyébként. Megmondani kívülről, de nem biztos sikerül. Azzal a kis ajtóval szedi ott össze a valamit valahonnan. Ott van mi. És össze is szedte. Van itt ilyen kargószkópolás, hogy ezt így bejátsza a helyére. Jó, na most kell visszajönni épségbe a bázisra. Vagy hát arra. Azt hiszem a... Nagyon sok is volt az, de Sziad 6A talán. Nem az. Ez lesz. Hatá, igen. Na szuper, hogy oda visszaérek. Akkor... boldogság lesz. És nagyon gyanús nekem, hogy most fogom, hogy meg fogom velünk kiszedni. Ki fog terülni. Hát előzőleg is pont így volt, hogy már vittem vissza, amit találtam. Jaj, azt hiszem, megint elvitt a világ végére. Vagy megint nem kapcsoltam be. És ez a valószínű. Tudod, nem kapcsoltam be. És megint le kell tennem a bolygóra. Remélem nem bízom ki a bolygónak.
Milyen szépen néz ki, hogy van egy kis fény is. Nem arra a hatalmas nagyra szállunk, hanem erre a picire. Picire, hát... ez képest. Erre elmették bevész bolyóköri pályára, remélem, hogy nem megy neki. Jó, bevitt. És hát akkor ugyanazt a taktikál kört, mint előbb is. Éppen fölé repülök. Szépen be engedem. Orbital flight engaged. Na, azt a piros sávot kell szépen elkerülni. Mindenki elmarad. Úgyhogy én itt vagyok kicsit körözni felette. Így csökkentve a sebességet, magasságot, minden szépen elengedek. És szépen csak besiklok, ha minden igaz. El ki fog dobni. Most ugyanazt kell megcsinálni, csak a légkörbe. Hát elég nehezen reagálni mindig. Na, engedj egy kicsit vissza ebbe, úgy. Még vissza. Na, hát ez néha kicsit félmese. Na, segítsd közel sikerült egyébként. Hát nem olyan meredeken jöttem, épp az a lényeg, hogy nem annyira meredeken. Don Demon, köszönöm a követést. Szóval még pont abban a sávban maradtam, ez ilyen, lehet nem így van, de ilyen tapasztalat igazából, hogy szóval pont abban a sávban maradtam, ahol még élhető úgymond a sebesség, tehát hogy ott még nem dob ki ebből a ereszkedésből, meg nem sérül meg a hajó. Ja, Démon. Szóval azért tartom úgy, hogy a piros sáv fölött még meg kikapcsolom az éjjellátót, meg így, mert nagyon zöld minden. Na, megjött engedve szép nagy hajóval. Egyébként a hátán az a két kis fura színű kupos valami, az ilyen rakéták elleni védelem. Azért azt raktam fel. Na, nézzük. És remélem, hogy hagyni is fogja most ezt a dolgot módosítani. Mi hiányzik? Reputation, talán. Mert minden más megvan. Szóval valahogy növelni kéne ennél a nőnél a reputációmat. Hogy lehet azt elérni?
Lehet, hogy úgy, hogy itt tudok lenne ilyen elfeledéseket talán. Csak ugye ahhoz messzebből, mint 20 fényéből kell hoznom neki a... amiket találtam. Most elmegyek messzebb, mint 20 fényévről, és akkor azt fogok kicsit elfedezni. Legalábbis ez a tippem. De ha valaki tud jobban, akkor szóljon. Itt igazából hogy küldések nem igazán vannak. Szerint, ami messzebb van, mint 20 fényév. Legyen ez mondjuk. Nem is tudom. Már jónak kell lennie. Populáció 0. Nincs semmi. Na jó, itt van populáció, tehát akkor elmedig lenni kell bolygóknak is. Kéne legalábbis. Na jó. Hol tartunk? Egyébként elmegyek a bolygóról. Inkább ilyen 90 fok környékén lenne jó csinálni. És akkor kikapcsolt ez a maszkokked téma. Elmegyek nem vagyok túl közel ahhoz, hogy bekapcsoljam ezt. Akkor azt nem tudom, hogy most így célpont felé is be tudja kapcsolni, vagy ki kell tényleg jönni, és akkor jobban a bolygóról. Mindjárt kiderül. Ja, nem, célpont felé is tudsz. Következő célpont, mert az úgy látom két ugrás lesz neki. És tankolás, nem már közben. Én most már elég jó az a fuel scoop, amivel a napból tudok gyakorlatilag tankolni. Mármint, hogy néhány típusokból. Rohagy gyorsan megtankolok. Na jó, megérkeztem arra, ahol meg kell érkezni. Csak távol még. Attól. Mindjárt jó is lesz. Ehhez most ugye nem látszik semmi itt. De mondhatni, hogy bedudálok a rendszerbe. Egy ilyen szkennerrel. És egyébként úgy látom, ezt már 100%-ig fel is fedeztem egyszer. Mert hogy mindennek megvan az alata. Csak az ilyen kommunikációs dolgok nem, de hát az nem különösebben számít. Még egy óriát kell menni. Az ott micsoda. Egy másik dolfin. Ijeltek is nagyon neki.
Nagyon helyezünk akkor egy másik rendszert. Honnan jöttem, akkor kicsit messzebbre kéne menni. Meg ide. Ez úgy lett már egy ugrás. Múlva követem egy hajócsúly úgy poénból. És akkor oda tartunk. Frameshift drive charging. Szászai felfedezve. Oldasztó. Úgyhogy másikba kell átnézni. Még messzebbre kell menni. Mondjuk erre kíváncsi vagyok, hogy lesz-e valami, mert ugye nulladik populációra. És hogy megállja az elmét a helyét, hogy egy környéken legalábbis lakottnak kell lennie. Frameshift drive charging. Tényleg csak egy darab a Force egész rendszerbe. Meg a mindenféle ilyen azonosatlan jelek. Ami nem mindig jó. Tényleg ennyi. Egy darab nap. Ez biztos lakott. Úgyhogy ide még elugrok. Nem szerintem egy gyors evészszünetés jövök is vissza.
ez is teljesen fel van feledve. Hát tényleg messzebbre kell menni. Szerintem elviszem erre a... ide. Nem ide. Beviszem erre az állomásra. Aztán egy gyors ebédszünet és jövök vissza. Ilyen ki szoktam húzni ebből a félkeresőből, nem is tudom minek nevezzem ezt. Tudjátok ezt, hogy akkor jobban hagy gyorsítani, hogyha nem valószínű is gyorsít. Úgy szoktam, hogy mit tudom én, így a vége felé húzom vissza csak oda, hogy be tudjam kapcsolni az assziszt. Akkor 10 másodperc van hátra, mondjuk most. És akkor itt szépen ő visszalassít, ahol vissza kell. Én itt már attól kérdezném, hogy szeretik-e a belga együttest. Vagy nem ide vár a téma, de kíváncsi vagyok. Hol a belga együttes? Ó, akkor most elvészületek. Aztán... Basz, jövök vissza. Hát is köszön mindenkinek, aki itt volt. De én mondok, hogy követett. És találkozunk hamarosan. Addig is sziasztok. Let's see.